a szél. Nagyon meglepett minket, és nagyon boldogok voltunk, hogy egy ilyen típusú, egy ilyen stílusú dallal ilyen magasra jutott az illető. Akkor halljuk, hogy 2018-ban... Akkor azt hiszem, hogy kimondhatjuk a nevét, Dániel P. Gergely. Kedves nézőink, a dal 2018 felfedezettje nem más, mint Dániel P. Gergely. Gratulálunk! Szívből gratulálunk! Fantasztikus teljesítmény! Na hát itt van velünk már Dániel P. Gergő, a dal 2018 felfedezettje, és hoztál magaddal valamit, és mosolyt az arcodon, és egyébként is. Mit szólsz ehhez az elismeréshez? Hát így megnézem megszólalni, hogy itt lesz mellettem, de hát nem tudok mit mondani, hát most köszönöm, erre kevés szerintem. Életem egyik, sőt, a legnagyobb élménye volt a mai. És milyen érdekes, hogy a múltkor ide is ezt mondtam. Igen, emlékszem rá. Ebben semmi klisé nincs, tényleg. Miki, a zsűri döntötte el, hogy ki lesz a dal felfedezetje. Mi alapján döntöttetek? Hogy gondolkodtatok? A műsor elején mondtam, ez mindig könnyen jön. Valahogy úgy annyira természetesen adta ki. Volt egy-két ember, akit még gondolkodtunk, de aztán azon gondolkodtunk, hogy mondjuk idősebb, és akkor elég fura lenne őt felfedezni. Szóval volt egy pár vita a stúdióban, de alapvetően könnyen adta ki. Én szerintem eléggé magáért beszélt a produkció, mert szerintem az emberek is nagyon szeretik. Nekünk is a visszajelzés a zsűrinek mondjuk ezzel a produkcióval kapcsolatban abszolút pozitív volt. Értem, úgyhogy igazából eléggé természetesen adta ki. Gergő, egyébként hihetetlen érzéseket váltasz ki az emberekből. Ott ültünk a sminkszobában, ott néztük végig a dalt, és mindenki síri csöndben tátott szájjal hallgatott téged. Hozzáteszem, nagyon sokan szeretnek a kommentelők között is. Ágnes például azt mondja, hogy a dal fantasztikus, a hang fantasztikus, de... kevesebb Salvador és több Dániel P. Gergő, ha kérhetném. Ugyanis ért téged egy olyan kritika, hogy mind az előadásmódod, mind a dalod hasonlít a tavalyi portugál győztes dalára és személyiségére. Mit szólsz ehhez? Na, erre biztos készültél, erre van valami válasz. Nem. Nincs mi. Én nem olvasok kommenteket egyáltalán, mert teljesen fölösleges. De meghallgattad már a dalt egyébként? Láttad? Salvador? Igen. Hát persze, hát követtem a tavalyi Eurovíziót. Nem szeretnék most egy vitába belemenni, mert tudom, hogy amit most létrehoztunk, az szól valamiről. Szóval, hogy én most ezzel vitatkozzak és belemenjek ebbe a vitába, az teljesen fölösleges. Vannak emberek, akik azt gondolnak, hogyha hátra tenném a kezem és így énekelném, szerintem akkor is hasonlítana rá azok az emberek szerint, akik szerint ez így történik meg. De hogy nem tudom, én ebben... Igen, szóval magáért beszél a produkció szerintem, szóval... Így van, és szeretjük. Miki, néhány biztató szót kérlek szépen. Kinek? Mondjál még azoknak, akik nem jutottak tovább a döntőbe. Akik jönnek majd a következő adásra? Nem, akik ma kiestek. Ja, akik ma kiestek. Tehát, nehéz helyzetbe hozol, hogy azokat méltassam. Nem méltatni, csak egy picit megnyugtatni őket. Amit még az elején mondtam, hogy mi ezt pontosan érzékeljük, hogy micsoda munka van itt a háttérben. És mondom, a lelki nehézség azt tudniuk kell mindenkinek, hogy a zsűrinek megvan az a fajta teher rajtuk, hogy mondjuk akit mi tudjuk, hogy kiejtjük, azt tudjuk, hogy mögötte milyen munka van. Tehát igazából innen üzenném nekik, hogy mindenkit egyébként nagyon szeretünk emberileg, és egy csomó olyan produkció volt, amit egyébként szintén szerettünk, de bizonyos körülmények között más mellett döntöttünk.